Szinte valamennyi történelemkönyvből megtudhatjuk, hogy Krisztus előtt 146-ban Publius Cornelius Scipio Aemilianus Africanus Minor, római hadvezér elfoglalta Karthágót és a romjait behintette sóval, hogy még csak a növényi élet se csírázhasson ki azon a helyen, ahol egykor Róma ellenségei éltek. Németh György azonban arra hívja fel a figyelmünket egyik tanulmányában, hogy egyetlen ókori forrást sem találhatunk, amely megemlítené Karthágó romjainak besózását. A legrészletesebben Appianos, a görög nyelven író, II. Századi római történetíró művében olvashatunk Karthágó pusztulásáról, de ő csak annyit említ meg, hogy a romok felett átkot mondtak ki a győztesek, s eltiltották, hogy bárki is ott lakjon. A sószórás eljárása teljesen ismeretlen volt. Ilyesmit egyetlen ókori római forrás sem említ. Megtalálhatjuk viszont ezt az eljárást a Bibliában. Először Mózes 5. könyvében olvashatunk arról, hogy akinek a szíve elfordul az Úrtól, arra olyan átkot mond, hogy földje is terméketlen lesz. Kiégett, csupa kénkő és só. Nem lehet bevetni, nem kelhet ki, és nem nő rajta egy árva fűszár sem. Úgy elpusztult, mint Szodoma és Gomorra, Admá és Szebóim, amelyeket lángoló haragjában elpusztított az Úr. A Bírák könyvében pedig arról olvashatunk, hogyan pusztította el Abimelek Sikem városát. A benne levő népet fölkoncolta, a várost pedig lerombolta, és bevetette sóval. A középkori krónikások szívesen vettek át jeleneteket a Bibliából. Egyesek úgy tudták, hogy Attila is behintette sóval 452-ben a lerombolt Pádovát. Akárcsak Barbarossa Frigyes 1162-ben Milánót. Valószínűleg egyikük sem gondolt bele, hogy mekkora mennyiségű sóra is lenne szükség egy nagyváros romjainak behintéséhez, és honnan is szerezhetett a győztes ennyi sót egy ostrom után. Németh György teljes joggal feltételezi, hogy valamelyik, mindez idáig ismeretlen középkori krónikás vette át a Bibliából a sóval való beszórás legendáját, s terjesztette el olyannyira sikeresen, hogy az abszurd és valószínűtlen történet még a legkomolyabb ókortörténeti kézikönyvekbe is bekerült.